40-ös fokba kell adni. Figyelj rá! Lukas a szájában. Hogy belessél olyan az nagyon nagy múlik. Papucsként már ennél sokkal profiban kell ám kezelni a dolgokat. Enyém, enyém, enyém. Köszönöm. Kompenzátor. Halmai. Tényleg. Várja még. Szóltik alá, dokáj már. Dokáj. Ki fogod lőni a szemünket? Miért mondod ilyen? Kilövöm a szemedet. Bazd meg! Köszi! A szép mindegy, itt tartunk, kilövém. Nagy átsorod. Csinom! Tessék. Jó, hogy itt a oszlop. Most megöregítenünk. Hát még szép! Jó, hogy nem fáj. Majd a Vádó Pererkúri visszajátszuk. Ja. Csak akkor lövik el, föl van rázva, meg nincs lehűt. Bazd meg! Köszi! Most kellenének a csajok, hogy körbe nyalnának még. Ilyen videót geszi, hogy gyerek alszik, egyedül a vágyba, csózik, meg alá pattinkt ilyen peskős Azt láttam. tökélynek, végig itt szarra szét a lábad. Jól esett. Durva volt. Ja, mert ez egész ég bemondom. Kurva pofátlan vagy.